Sziasztok! Szeretném mutatni a kézvonalásomat, amit ugye most felrakok majd YouTube-ra. Igen, akkor kezdem is, csak ki kell támasztani a kamerát. Tudod, hogy nagyon rossz ez a videó, de nem fogok annyi. Nem még rosszabb legyen. Csak egy kis kattogászni, hallottak akkor. Az nem miattam van. Válnáltalak a legjobban. Gyakorlatilag mindenhol jól tudok. Ez egy fal kézmellás, de meg tudom mutatni a rendest is. Na most ez tetlen volt. Kicsit pihennem ki. Megállítom a felvételt. Szóval itt vagyok. A videótól, hogy váratlan, hogy jöttem, mint az előbb láttatok. Ezért újra nem nagyon megy, úgyhogy még így. Tudok spekulációt is csinálni. Kézvonalászból. Tudom is, hogy tudok terpesztetni ezt. Meg még tudok szíven kerekezni. Most azt nem mutatom meg. Szóval ennyi a videó, úgyhogy sziasztok! Jó, hülye vagyok. Na, bye!